Üdvözlünk a WatchMojo Magyarország csatornáján, ahol ma az Unibet támogatásával 10 hátborzongató tényt gyűjtöttünk össze John Wayne Gacy-ről. I said, look at this, Gacy. Look at this, John. This kid is missing. They think you did it. Stop lying to me. Sziasztok, én Zsombor vagyok, és ebben a videóban Amerika egyik leghírhettebb sorozatgyilkosáról szedtünk össze 10 megrendítő tényt. 10. Egy halottas házban dolgozott. John Wayne Gacy fiatal felnőttként elmenekült bántalmazó apja elől, és nyugatra, Las Vegasba költözött. When he drank, he was almost like a different person. My dad struck all of his children all the time. 3 hónapig dolgozott a városi Palm halottas házban, mint gondozó, és gyakran szemtanúja volt a balzsamozási folyamatnak. Néhány rendkívül illegális és mélyen felkavaró cselekményt is végrehajtott a hullaházba érkező hullákkal. These young men and boys should still be alive today had somebody paid any attention to the warning signs. Elmondása szerint hatalmas stresszként élte meg, amikor bemászott egy koporsóba és befeküdt a benne lévő holttest mellé. Gacy ekkor eszmélt rá, hogy valami nincs rendben vele, és ennek hatására visszaköltözött szülővárosába, és elment inkább a főiskolára tanulni. 9. A festményei. John Wayne Gacy az élete későbbi szakaszában kezdett el festeni, miután már börtönbüntetésre ítélték. He produced several paintings, several works of art, which he sold. Bár Gacy azt állította, hogy alkotásai az örömérzését voltak hivatottak sugározni, sokan mégis hátborzongatónak találták. A festmények népszerű témája maga Gacy, bohóc alter egóinak, Pogónak és Pecsiznek öltözve. He painted horrible things like skulls and clowns and creepy things like that, but people bought them and they paid $200 a shot for him to paint these ugly pictures. Néhány más meglehetősen hátborzongató témát is vászonra vitt. Köztük volt egy emberi koponya, amelyet Gacy Dahmer koponya címmel látott el, utalva a hírhedt sorozatgyilkosra Jeffrey Dahmerre. A reakció ezekre a festményekre egészen vegyes volt. Néhányat elégettek, míg másokat több ezer dollárért el tudtak adni. He maintained a legacy even after his death through those paintings. So he was still in control when he was behind bars. He still had power over other people. 8. Az utolsó szavai. 1994. május 10-én éjfél után 58 perccel John Wayne Gacyt kivégezték méreginjekcióval. It was a circus. We were in a room at some point and we saw a television screen and we saw thousands of people lined up at least a mile down the street at the prison with signs, kill the clown, kill Gacy. Az utolsó szavai nem ismertek biztosan, mivel ellenmondásosak a beszámolók arról, hogy mit is mondott, de akárhogy is egy olyan ember tükröznek, aki dacosan érzéketlen volt. Sokan úgy vélik, hogy Gacy utolsó mondata röviden annyi volt, hogy csókoljátok meg a seggem. Those are the words of a man who absolutely didn't mind what he'd done, who was proud of himself and proud of that killing spree. Mások azt állítják, hogy igazából vitatkozott, és azt mondta, hogy ha az állam megöli őt, a halála nem kárpótolja az áldozatait. After the execution, you think there'd be closure, but there really isn't closure for something like that. Mások viszont azt állítják, köztük William Cantu helyettes államügyész, hogy egyáltalán nem mondott semmit a kivégzésekor. 7. Az utcáról szedte össze áldozatait. A sorozatgyilkosoknak különböző módszerei vannak áldozataik elkapására. Gacy egyszerűen csak elkapta az embereket az utcáról, és a házába csalta őket. Then we got people started coming forth saying, you know, I know this guy, he worked there, he's missing too. Gyakran olyan nyilvános helyeken történtek ezek, mint például a chicagói Washington téren, vagy egy buszpályaudvaron. Persze tudjuk, hogy gyakran bohócnak öltözött, de voltak olyan találgatások is, hogy esetleg rendőrnek adhatta ki magát, és néha állásajánlattal csalogatta magához az áldozatait. I understand that you hire young kids and I'm really interested in having a different job. And Gacy says, well, jump in the car, I'll have you fill out an application. Az áldozatokat az utcán szedte fel, gyakran fényes nappal. Ennek 1978. decemberében lett vége, amikor Gacy elrabolta a fiatal Robert Pease-t a Nissan gyógyszertárból. We don't know what happened to Robert Pease, but we suspected that Gacy had something to do with it. A fiú eltűnése után nyomozás indult Gacy ellen, ami végül a letartóztatásához vezetett. 6. Jack Henley. Miután Gacyt elkapták, kétségbeesetten próbált elmebajra hivatkozni és meggyőzni a vádat, hogy nem volt teljesen ura a tetteinek. Gacy's defense team were pleading insanity. Sikerült több pszichiátriai szakértőt is kijátszania, akik úgy vélték, hogy Gacy skizofréniában szenvedett. They had so many different psychiatrists saying so many different things that they all came up with
different diagnoses. Gacy azt állította, hogy 4 különböző személyisége volt, és hogy az egyik erőszakos személyisége gonosz volt és homofób, akit Jack Henleynek hívnak. Bár néhány pszichiáter látszólag bevette ezt, a csel végül nem működött. Túlnyomó többségben voltak arra utaló bizonyítékok, hogy Gacy előre kitervelte a gyilkosságait, és mindig tisztában volt a tetteivel. A védelme végül összeomlott, és 33 rendbeli emberölésért elítélték. In the final moments of the trial, one of the prosecutors, William Kunkel, called him a ruthless, sadistic killing machine. And I think that's a pretty apt description. 5. Fiatal áldozatok. Gacy áldozatai sok hasonlóságot mutattak egymással, mint ahogy ez a sorozatgyilkosok esetében gyakran megesik. Mindannyian férfiak voltak, és többen eléggé fiatalok. At that time, in the late 70s, kids were running away all the time. And a lot of these kids were reported missing, but there was no follow-up. Gacy büntettei valójában akkor kezdődtek, amikor ő maga még tínédzser volt, és az akkor elkövetett tettei eléggé jelzésértékűnek tűntek arra nézve, ami később történt és amit később művelt. My approach to it was I would mention it to somebody, and if somebody wanted to get into it, then they would pursue the conversation. Gacy azonosított áldozatai közül a legidősebbek a 21 éves Francis Alexander és Russell Nelson voltak. Most were teenage runaways, and bring them back to his house and giving them drinks. He would sort of trick them into handcuffing themselves or being handcuffed. 4. A Donald Voorhees elleni támadás. A 60-as évek közepén Gacy már a KFC-nél dolgozott menedzserként, és a Waterloo Jaycees alelnökeként tevékenykedett egy olyan vezetői képzési programban, amely üzleti és vezetői készségeket fejlesztett. It was after that his aspirations to become the president emerged. I guess this was when the rumors started coming out that John Gacy was not all what he appeared to be. Ez a látszat azonban összeomlani látszott, amikor megtámadta a fiatal Donald Voorheest. Voorhees értesítette az apját az esetről, és annak ellenére, hogy pozitív jellemreferenciái voltak, Gacy ellen 1968. május 10-én vádat emeltek. Once John was arrested for the assault on Donald Jr., it became much more of a topic of conversation in town. Később letartóztatták, miután a megfélemlítés eszközeként felbérelt egy alkalmazottat, hogy verje meg Voorheest. Gacyt elítélték és 10 év börtönbüntetést kapott, de csak 18 hónapot ült le, mielőtt végül feltételesen szabadlábra helyezték. That it was deemed as an experimental type thing, and that they felt that it would be not a reoccurring thing, and that it was, the whole thing was stupid, that it should have never happened. 3. Azonosítatlan áldozatok. Gacy áldozatairól sok mindent nem tudunk még. Hivatalosan 33 emberölés miatt ítélték el, de csak 28 ember személyazonosságát ismerjük. There's this sense of relief that you feel from talking to them that they've been waiting their whole life to get this call, to have this resolved, and it means everything to them. A maradék 5-ről tudjuk a haláluk hozzávetőleges időpontját és nagyjából a korukat, de a nevüket nem. Viszont még nincs minden veszve, mivel az azonosítási folyamat tovább folytatódik, és például még 2021. októberében is történt előrelépés az ügyben, amikor is sikerült azonosítani egy áldozatot. The family of Francis Wayne Alexander of North Carolina has been informed that his body was one of many discovered in the crawl space of this serial killer's Illinois home in 1978. Az is lehetséges, hogy Gacy jóval több gyilkosságot követett el, mint a neki tulajdonított 33. Sőt, maga Gacy egyszer azt mondta a nyomozóknak, hogy valószínűleg még egy tucatnyian vannak, akiket nem is találtak meg. You're scratching your head and going, what happened to these? They just vanished. Never just turned up. Where did they go? Második, a kúszópince. When they executed that search warrant, they went in the crawl space, and the very first shovel that they dug, they found human remains. John Wayne Gacy bűntény sorozatának egyik leghíresebb aspektusa, hogy több tucat áldozatot temetett el otthon a kúszópincéjében. Pontosabban a 33 ismert áldozatából 26-ot temetett el ott, de végül a kúszópincében elfogyott a hely, ami arra késztette Gacyt, hogy a holttesteket máshol, többek között a telke további részein és a Des Plaines folyóban helyezze el. And he didn't have any room left on his property, so he threw 5 remaining victims in the Des Plaines River. A holttestek némelyikén súlyos trauma nyomait találták. And they did an overlay of where the bodies were actually found compared to that diagram that he made, and it was unbelievable. It was
right on the money. A házban eltemetett áldozatok holttesteit elszállították, és a lakást 1979 áprilisában végül lebontották. Mindjárt a végére érünk, viszont ha még nem tetted, ne felejts el feliratkozni, hiszen minden nap kerül ki új videó a csatornára, majd nyomd meg a kis harangommat is, hogy elsőként értesülj legújabb tartalmainkról. Első, Pogo, a bohóc és a politika. John Wayne Gacy-vel kapcsolatban talán az a legijesztőbb, hogy egy becsületes polgár álcája mögé bújt erőszakos gyilkosként. Everyone that we talked to just loved John Wayne Gacy. His neighbors, his coworkers, all of his associates, they loved the guy. A 70-es évek közepén Gacy bohócként lépett fel különböző jótékonysági rendezvényeken és gyermekkórházakban. Két különböző bohócot játszott, a vidám Pogót és a komorabb Pecsiszt. At one point, chillingly, he says to the detectives, you know, clowns can get away with murder. Well, never was a truer word said. A politikában is dolgozott. Második feleségével létrehozták vállalkozásukat PDM vállalkozások néven, aminek köszönhetően a cége takarította a helyi irodáját a Demokrata Pártnak. Emellett egy helyi közvilágítási bizottság körzeti vezetője is volt, és számos éven át irányította a Chicago lengyel alkotmány napi felvonulását. Gacy was the best precinct captain in the Norwood Park Democratic Organization. Everybody knew him. Itt készült a hírhedt fotó Gacy-ről és Rosalind Carterről, aki akkor az Egyesült Államok First Lady-je volt. Van bármilyen gondolatotok a témával kapcsolatban? Kíváncsiak vagytok még hasonló listákra? Írjátok meg nekünk kommentben, nézzétek meg korábbi tartalmainkat is, és ha már itt vagytok, iratkozzatok fel a csatornára.